Sziasztok, srácok! Ez a Poppy Playtime Chapter 1-nek a második része, mert egy rész már volt. Jajjástok. Egy rész most raktam ki, csak valami baj volt a telefonnal, és leállt magától a videó, szóval azért írtam oda, hogy ez két részes lesz. Nyilvánvalóan befejezem. Ha kettő, ha három, ha bármennyi részes is lesz, akkor is. Le! És úgy el kell engednem. Várjatok. Leestem. Nem biztos, hogy ma lesz meg a... Nem biztos, hogy ma viszem ki, de... Az biztos, hogy ki fogom vinni. Csak hogy lesz, én még nem tudom. Nem az írásra. Érezem, hiszem el. Jó, ezt jobbra, akkor... Ott így ezt kell. Kell, itt átkötjük. Csik. Második. És akkor megpróbálom. Azt tudod, hogy az elkének. De ez hogy? Vajon? Hogy? Én ezt nem értem. Azok miért nyitogatja a szemét? Figyelj! Látjátok, kinyitja néha a szemét. Na mindegy. Lehet levezni ki, levelem ezzel a kékkel. Szerintem az sok valószínű. Ja. És leesek megint. El lehet úgy menteni? Loot game, szerintem el. Remélem, de hogyha el lehet menteni, akkor... Jó, és akkor azt kéne ott leérteni. Majd legalább most nem is tudom még. Istenem. Jó, ezzel idáig elmérek jön. De ezzel ugyan nem tudok. Az is tudok el. Kinézni. Innen. Elcsúszom. Innen akkor. Valahogy. Valami és ha innen rá tudok, nem lehet átadni.
Hát jó srácok, itt nem tudom mit kell csinálni, majd később megnézem valamelyik videóstól, hogy itt mit kell, bár én ezt sajnálom, de én most ezt nem tudom megcsinálni. Majd ma vagy holnap még majd lesz egy videó, amiben befejezem. Utána nézek, hogy kell, és utána meg kiviszem. Lágy lett volna ez a 2 részes videó, majd még holnap vagy ma még lesz belőle. Iratkozzatok fel, lájkoljátok, és akkor sziasztok!